Sziasztok! Rajzoljunk együtt királylányt! Kezdjük a szemei megrajzolásával. 2 kört rajzolunk egymás mellé. Majd ezekbe 2 kisebbet. És a nagyobbikat színezzük ki. Rajzoljunk neki szempillákat és szemöldököt. Legyen itt a szája. 2 hullámvonallal rajzoljuk meg az arcánál lévő hajat, majd egy félkörrel a fejét. Körülbelül ide föntre rajzoljuk meg a koronáját, majd folytassuk a hajával. Következzen a nyaka, és kezdjük el megrajzolni a ruháját. Ezt már kedvetek szerint alakíthatjátok. Ha elkészültetek a ruhájával, rajzoljuk meg a kezeit. És rajzoljatok neki nektek tetsző hosszúságú hajat. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!